Nem kértem én ezt az életet, csak kaptam. Nem volt bölcsöm, csak a padló, amin először felálltam. Hallgasd! A születésem napja gyász volt, nem torta meg gyertya. Anyám szemében láttam, bár csak elvetélt volna. Apám keze nem ölelt át, csak ütött, a szóltam. 4 évesen kórházi ágyon suttogtam. Jól van, jól van. Azt hittem, a vérszent kötelék, a család az otthon, de a saját vérem árult el, amikor a pénzem robbant. Egy tálból lettek velem, aztán köptek a földre. Barátnak kitárulók vágtak kést a tüdőmbe. Térdre rogytam a sötétben, de nem hozzájuk szóltam. Az ég felé kiáltottam, mert emberben már nem bíztam. Minden seb egy lecke volt, minden könny egy fegyver. Nem bírtam ki, csak túléltem az éjjel. Isten kegyelmezzen nekik, mert az én szívem már nem tud. A pénz miatt anyám is megtagadott, apám is hátat fordult. A pokol az életem, a bölcsőm is koporsolt. A pokol az életem, de a tűzében én vagyok a fákja. Magamtól lettem harcos, senki nem fogta kezem. A könnyeim a papíron, minden rím egy sebb helyen. Hűséget, gerincet, tartás könyvekből tanultam, mert otthon csak azt láttam, hogy a gyengét földre rúgják. Idegenek adtak kenyeret, mikor a vérem éheztetett. Mentorok emeltek fel, mikor a családom eltemetett. A pofonok már nem fájnak, a testem megszokta rég, de a lelkem minden éjjel újra porrá ég. Az orvos azt mondja, trauma, én meg csak nevetek. Az egész gyerekkorom egy háborús övezet. Mit ér a név? A születésemtől átok volt. Mit ér a ház, ha minden szobája kínzó kamra volt? Nézd rám, Isten, nézd, mit tettek velem, és mégis itt állok, érzek, de élek. Isten kegyelmezzen nekik, mert én már nem fogok. Pénz miatt a testvérem is Júdás csókot adott. A pokol az életem, de a tűzében kovácsolódtam. Nem lettem áldozat, lettem saját magam. Ítélet talpon maradok, míg ők térden csúsznak. Magamtól, egyedül, a sötéttől a fénybe. Szülők, nem, család, soha nem volt. Csak én maradtam, én, a pokol, és ez a jéghideg szoba.